Talán emlékeznek még arra, hogy tavaly ősszel 200 000 honfitársunk adata szivárgott ki Ukrajnába, hiszen azt is ukránok csinálták a Tiszának. Emlékeznek arra, amikor ukrán pólóban mentek az Európai Parlamentbe a Tisza képviselői, és emlékeznek talán arra, amikor Volodymyr Zelenszky politikai okból elzárta a kőolaj vezetéket. Tette ezt azért, hogy Magyarországon káoszt okozzon, energiakrízist okozzon, és ezzel is segítse a Tisza párt választási esélyeit. Megjegyzem önöknek, hogy az, hogy le kell válni az olcsó orosz kőolajról, az a Tisza programja. Zelenszky csak megcsinálta. Zelenszky csinálta meg, a Tisza megígérte, Zelenszky megcsinálta. De minden magyar érzi a bőrén, és érezné a bőrén, mit is jelent ez. Azért nem érzik, mert a kormány védett árakról döntött. De itt van a szemünk előtt az ukrán beavatkozás, itt van a szemünk előtt a Tisza programja, itt van, hogy mi lenne akkor, ha nem nemzeti kormánya lenne Magyarországnak. Most is a nemzeti kormány kell ahhoz, hogy megvédje a magyarokat, a tiszásokat is mindennek a hatásától. Merjük kimondani, hogy a Tisza és Ukrajna az önök zsebében turkálna, mert ami az önök zsebében van, az kell Ukrajnába. Az kell a háborúhoz, az kell az ukrán állam működtetéséhez. Ezért Ukrajnának elemi érdeke, hogy Magyarországon egy ukránbarát kormányt juttasson hatalomra. Ez az, amit nem hagyhatunk, és ez az, amiért ma este is eljöttünk önökhöz. Tisztelt szentendreiek, először is azért volt mindenre pénz, mert nem engedtük, hogy a pénzünket elvigyék Ukrajnába. Nyugat-Európában mindaz, amiről most beszéltem, azért nincsen, mert ők megengedték, hogy elvigyék a pénzüket Ukrajnába. Mondom a számokat, először adtak 200 milliárd eurót, most 90 milliárdot, asztalon van egy újabb 800 milliárd dolláros segítség, és egy 700 milliárd dolláros fegyverzeti program Ukrajnának. 1 forintot csak egyszer lehet elkölteni. Vagy erre, vagy arra. Ha odaadod másnak, magadra nem jut belőle. Azért tudtuk mindazt megcsinálni a nehéz háborús évek ellenére az elmúlt 4 esztendőben, mert mindig nemet mondtunk, nemet mondtam arra, hogy a magyarok pénzét elvigyék Ukrajnába. Világossá tettük, hogy az a háború nem a mi háborunk. Se fegyvert, se pénzt, se magyar fiatalt abba a háborúba mi nem fogunk küldeni. Fontos dolog, hogy itt is elszámoljunk a saját lelkiismeretünkkel. Akkor Magyarország korlátozás nélkül beengedte őket. Mindegyiket. Adtunk nekik fedelet. Adtunk nekik ételt. Adtunk nekik munkát. És elrendeltem, hogy hozzanak létre olyan iskolákat, ahol a gyerekeik itt Magyarországon ukrán anyanyelven tanulhatnak. Ezt mind megtettük. Annak ellenére, hogy ők az Ukrajnában élő magyaroktól megtagadják a magyar nyelvű iskola lehetőségét. Azt tudom tehát mondani önöknek, hogy mi mindent megtettünk a bajba jutott ukránokért, amit egy keresztény államnak, egy keresztény közösségnek meg kell tennie. Nyugodtan mondhatom, hogy tisztán állunk az Úr színe előtt, legalábbis ebben a tekintetben. De azt nem kérheti tőlünk senki, hogy úgy segítsünk rajta, hogy közben tönkretesszük saját magunkat. Én most Brüsszelből jöttem, tisztelt szentendreiek. Mennyivel jobb a társaság? Nehéz napom volt. Bár otthon már hozzászoktam, mégis csak van 5 gyerekem, 1 feleségem, hogy néha 1-6-ban kell küzdeni. De tegnap ennél rosszabb volt a helyzet. 1-25-ben küzdöttem, mert végül is mindenki arra akart rávenni bennünket, hogy álljunk be a sorba. Álljunk be a sorba, és támogassuk a háborút, támogassuk Ukrajnát, adjuk oda a pénzünket, és ne sértődjünk meg azon, hogy olajblokkád alá vesznek bennünket. Mi magyarok szeretünk világosan beszélni, így tettem tegnap is, megmondtam, ha van ukrán olajblokkád,
akkor lesz magyar hitelvétó. Ha nincs olaj, nincs pénz. Ha lesz olaj, majd lesz pénz is. Hölgyeim és uraim, elrendelni egy országgal szemben egy olajblokádot, ahogy a Zelenszkij tette, az főben járó bűn. Olyan időkben, amikor meg az egész világban éppen a közel-keleti háború miatt minden a feje tetején áll az energiapiacon, kétszeres bűn. Én megértem az ukránokat, de nem áll módonban elfogadni a pozíciójukat. Ők azt szeretnék, ha minél több országot maguk mellé ránthatnának a háborúba. Ez az ő érdekük, de ez nem a mi érdekünk. Ezért akárhány Európai Uniós vezető is követeli, amíg nem adja meg Zelenszkij nekünk, ami a miénk, amíg nem engedi át az egyébként már kifizetett olajunkat Ukrajna területén, addig semmilyen döntést, amely Ukrajna érdekét szolgálná, nem fogunk és nem fogok támogatni Brüsszelben. Zsarolás és fenyegetés terhe alatt nem tárgyalunk és nem egyezkedünk. Hölgyeim és uraim, miért csinálta ezt az ukránok elnöke? Ne legyen illúziónk. Az volt a terv, hogy destabilizálják a magyar gazdaságot. Ha nincs olaj, 1000 fölé megy a benzinára. Gazdasági káosz lesz. És akkor jöhet a választás. Ez a vezeték, ami most 23-szor sérült meg, 22-szer semmi akadálya nem volt, hogy helyreállítsák. Most egy hónappal a választás előtt 23-szor nem sikerült. És nem is fogják, hiszen ha figyelik, azt válaszolja az ukránok elnöke, hogy 1-1,5 hónap. Az mit jelent? Majd a választás után. Mi a reményük? Az a reményük, hogy Magyarországon ukránbarát kormányt választanak a magyarok, és akkor soha többet nem kell megnyitni a barátság vezetéket. Minden magyarnak tudnia kell, vagy kiállunk a magunk érdeke mellett, és nemzeti kormányt választunk, és megszerezzük, visszaszerezzük azt, ami a miénk, vagy ukránbarát kormány lesz, és soha többé Magyarországra olcsó orosz energia nem érkezik, és ezzel befellegzett a családokat támogató rezsicsökkentési rendszernek is. Ez az igazság. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Brüsszel ebben az ügyben cinkos. Valójában a magyar ellenzékkel együtt összejátszanak a mi hátunk mögött az ukránokkal. Épp elmélyű magyar ember nem akar háborút. De a kérdés nem az, hogy akar vagy nem. Az a kérdés, hogy van-e ereje, képessége és bátorsága, hogy kimaradjon. És voltak nálunk méltóbb és nagyobb elődök az országvezetésben, és mégsem sikerült nekik. Emlékeznek, az első világháborúból hiába akartunk kimaradni, Tisza István hiába akart kimaradni, a végén csak belesodortak bennünket a háborúba, és elvesztettük az ország 2/3.